Dobri večer, dobre dán, tavárisaim. Nagyba, úgy bizony dá, népetjünk. Nagyba a faszabuckon a válaszulok a kérdéseitekre, amit a faszabuckon, amit föltettetek. Most erre videóba válaszolok. Szűcs Ricsi kérdezi tőlem. Mi volt a legundorítóbb cucc, amit bedobtál a gyomrodba? Több ilyen eset is volt. Példának sokáért egyszer meghívtak a barátaim a McDonald'sba, és ettem egy ilyen McDonald's-os hamburgert, és arra Coca-Colát ittam. Borzalmas volt. Szörnyű volt. Meg még 2 eset volt ilyen, a másik pedig föl is írtam, azt mondja, a Burger Kingbe volt még egy, ott is valami borzalmas szutykot ettem. Tehát ez a 2. Meg még volt egy, ahol mit tudom én mondjuk kipróbáltam egyszer ilyen vasárnapi ebédni, meghívtak a barátaim. És volt ilyen rántott hús, meg uborka saláta, meg krumpli, ilyen pötrözselymes krumpli, és utána így majdnem rókáztam, mert ugye nekem nem ehhez szokott a gyomrom. Nagyba. Ádám Unterberger. Ez nagyon szép orosz név, szovjet, igazi orosz név, ez az Unterberger. Egy kis kocintós vagy cimbora? Mind a 2, de a kocintós az azért a világmárkább. Frajda Márk. Kedveli-e az orosz kultúrát, már mint én? De például Dostoyevskitől olvastam régebben Tolsztoj, akkor Lenin, akkor olvastam Gagarintól, akkor mit tudom én, Thomas Mann, tehát persze, hogy kedvelem az orosz kultúrát. Ábel Ferenc Galambos, elég nagybetűkkel írtam föl ebbe a füzetbe, hogy lássam a félvaksi szemeimmel, de közben nyelítek Bartos 1000 jót. Möster, lesz valami új bartosista cigarettatjuk meg a Kadafi cigi után? De lesz, és ebbe bevollak titeket is, a világ legerősebb, de cigarettáját akarom elkészíteni, a Kormost. Az lesz a neve, hogy Kormos, mert annyira fog füstülni. Nagyba, írjátok meg a csötleteket, milyen csötleteitek vannak, hogy mik legyenek a csalapanyagok. De alapanyagok, úgy bizony, de a 7 szakramentóját, úgy bizony, de. Úgy bizony. És írjátok meg a faszabuckra, vagy a csidejú alá kommentbe, hogy milyen csalapanyagok legyenek a Kormos cigibe. És ami a legjobban a Bartosnak a csízlés világául áll, azt el fogom készíteni cigitöltővel, meg mit tudom én, egy csidejóba. Meg lehet, hogy még mit tudom én, valami jutalom is lesz majd, aki a legjobbakat küldi be. Gábor Krisztián. Bartos! Mesélj az ömes 13 tetoválásodról, ami itt van valahun. Az ömes 13-at azt körülbelül egy olyan 8-10 éve tetováltattam ide. Itt van, ömes 13. De. És nagyba akkor még ilyen cslázadó voltam. Lehettem körülbelül 20 esztendős, 21. De. És ez a csoport, ez Guatemalából, onnan Dél-Amerikából indult, ez egy kommunista forradalmi szervezet volt, a RUF-nak az egyik, nem tudom milyen csorradalmi ága. És mostanában egy 10 éve göngszteresedett el, meg így mit tudom én, ilyen rablóbandává vált ez az egész, de az ömes 13 nem ez volt, tehát a kommunista dolgok miatt tetováltattam még ide, régebben. De most már ezekkel a dolgokkal, amit azok csinálnak, már nem értek egyet. Az meg a kurva kapitalista anyját, hogy be van szorítva. Na darabját, bizony. Császár Máté. Nem, először Ájsztoly, Bohár Bence. Ja, és nem sorrendbe megyek amúgy.
Össze-vissza így mazsolázgatok. Mindenkinek adok rá választ, csak nem sorrendbe megyek. Össze-vissza így mazsolázgatok, de mind a 315-nek fog, vagy ahány 500-600-ra válaszolni kérdésre. Ez mitén pár hónapba el fog telleni, vagy pár hétbe, hónapba. Tehát, Bohár Bönce, mikorra várható a világháború? 2017 vagy 2018. Császár Máté Möster, ki a legjobb barátja? Bármi meglepő is, egy nő a legjobb barátnőm, de nem úgy barátnőm, hogy barátnőm, hanem amúgy barátom, vagy barátnőm. Méghozzá 15 éves ez a családság. Te hisz barátság, az itt cumpedlis úristelen. Még az író korszakomból ismerem, egy nagyon művelt nő. Csorbosi Egyetemre járt, stb. Tehát egy nagyon nagy műveltségű nő, és 15 éve barátom, a legjobb barátom, a legeslegjobb barátom. Meg van még egy fickó barátom, aki szintén nagyon nagy műveltségű. Úgy bizony. De a nő a legjobb barátom, de mondom, ő nem barátném, de nő a barátom. Ez érthető. De ők csinkovnyitóba akarnak egyébként maradni, úgyhogy ők ennyi, de hát nem mondom be a seregüket semmi, mert csinkovnyitóba akarnak maradni. Rónai Bönce nagyba kérdezte egy Tileam. Mi az? 4 lába van, csasztal, de nem szék. És ezen én gondolkoztam így sokat, az nem lehet más szerintem, csak a vérnyomás mérő. Cser Ádám kérdezte egy Tileam, melyik hídház csépület volt a legtáplálóbb? Eddig egyébként arról fölvétel is készült, onnan elég sokat egyébként leeszegettem, tehát elég vastag dalbokat. A Szent Eledel húsvétkor, amikor a templomot kezdtem el rácsáni, az volt a legfinomabb. Az gyakorlatilag olyasmi volt, mint a töpörtyű. Vagy valami, mit tudom én, ilyen nagyon finom, ilyen kicsit rágós, de ilyen nagyon finom volt. Teli volt C-vitaminnal, a csizomzatom is úgy láttam, hogy nő, meg a csontozatom is. Nagyon finom, zsíros falat volt. Csak a rohadt szemét, gecik, most bepuculták. Így bevakulták. Hogy nehogy véletlenségből tovább megyem. A rohadt szemét disznaják. Székesfehérváron található az a templom. Úgy bizony. Na egyelőre akkor körülbelül egy olyan 12 választ adtam. Ez volt a bartosista csivánságkosár. Most megyek vissza egyébként, mert gyomlálok egy kertbe. Csak a csákos most nagyba mondta, hogy ezt el kell készíteni. Ezt a csörvételt. 12 válasz, ez a bartosista csivánságkosár. És hónap vagy hónap után szintén folytatom a kérdéseitekre a választ. Megadom, nézzétek nagyba a csidejóimat. Nagyba. Kérdezz, felelek. Dobra vécser, további szép napot. Úgy bizony, basszátok.